Mert jó. itt a gomb. Jó, halló. Sziasztok, én is itt vagyok. Nem tudtam kimenni a házból. Sziasztok, én is itt vagyok. És én is. Szia, Bence, nem hiányoztál. Egy pillanat. Tudjuk, senkinek Na. se hiányzott. El kéne mennem fát vágni, csak az a baj, zolg az eső. Nem lehet esőkabátot csinálni ebbe a hülye játékba? Nem. Ez nem Nem hülye fogok fázni. játék. Jó van, na nyugi. Kéne csinálnom egy... Mi az? 1, 2, 3... Egy boltát. De ügyes vagyok, van kövem, és erre fabaltát csinálok. Ész vagy. Ugye? Túl sokat játszottál single player kommanccal, vagy mi? Ja. De azt én ültettem! Sorry. Aha. Egyébként ültet minket egy csomópók. Úristen! Nem az, nem. Azt hittem te ült. De majd megült. De majd megoldod. Miért engem? Miért Ez nem van. téged? Ez van. Azt úgy vágott? Ja nem, azt hittem vetőmagot dobott a pók. Nye. Ó, cukornád creeper! Szívesen. Találtam cukornádat. Ügyes vagy, Ó, Bendegúz. basszus, pók, ez pók is fel akar mászni az NPC-nek a házára. Te mondd csak, most nappal van, hogy az NPC-k kifelé járkálgatnak? Igen. Csak nem égnek el a zombik, mert esik az eső. Ezért szar az eső. De amúgy meg hangulatot ad, ugye Bence? Aha. Mert ő meg szereti. Csak én nem. Bence. Én most ölöm a bárányokat. Az nagyon hülye ötlet a kút mellé mi az? Cukornádat ültetni? Ja. Jó. Figyelj, csak mondtam. Nem igazából a kút az azért van ott, hogy be lehessen dobni a Bencét. Az Ja. jó. Én akkor még mondja, Nem, hogy nem jó. értem, az NPC miért építenek olyan kutat, amiből nem lehet kijönni? Valaki mondja már meg. Mert az NPC-k buzik. Szia Bence, nekem is van, nézz ide! Szia Bence, nézz ide, nekem is van. Mi Nézd. van? Ne, de légy ne. Jó, menjünk. Kenyér van nálam, és nem félek használni. Nálam meg nem flash, nálam is van kenyér. Figyelj! Na, meg Nálam négy bolta is kenyér! van. Nálam meg Megdobnak négy kövek kenyér. titeket. Én meg visszadoblak kenyérrel. Én meg négy kenyérrel. Én meg 2-vel. Vas vagy. Én meg Bence, dörzzel. megdoblak kőben, megdobtam a Bencét kőben. Segítség! Dobálják kővel. Dobálják Paradicsomot egymást dobál. körbe. Hát, ha még lenne játékban. Ja, amúgy jó lenne. Én nekem valószínűleg az, hogy mert az első videót az 3 részben vetette fel, felírom, hogy 1, 2, 3 rész, valamint ez lesz majd a 4. rész, attól függ, hány részletben fogja felvenni. Szóval akkor próbáld meg átállítani a frapszot. Na mindegy. De mit állítsak még Majd el? megoldjuk, ezt majd megbeszéljük videó után, jó? Jó. Ki kell fát ültetni, és ha Na, valaki Norbi. kívánni vágni, akkor én is kimerem vágni a kezét a gyémánt karddal. Sok sikert. Hey, most komolyan itt hagytál egy fél fát? Ja. Mi, meguntad a kivágását, vagy mi? Nem, te mondtad, hogy ez a te fád, akkor sem nem vágtam ki, hogy És akkor itt vágj. vagy. Mm. Ja, Isten. Hát én is tudok valamit, a szent. Hát figyelj, aki tud, azt tud. Ja, hát aki tud, azt tud, ez rémlik. De Nem értem, Bence? hogy visszaadod. Nem nektek szólt. Nem adom vissza. Nem nektek, nem mondom, nem neked szólt. Nem A gombot érdekel. ütöttem kézzel, azt hittem, nem fogja visszaadni. De szerencséje volt, mert visszaadta. Az úgy rémlik, hogy Nekem volt szerencsém. valaki jön be a... még fákját. Miért? Hát mivel a Égesek Norbi laksz, azért Aha. szerintem tőle kérjél. Benni, Nem nagyon tudunk segíteni. gyere Igen. be a házamba, csak egy percre. Egy pillanat, most rakodom. Batyász! Most, Jó, hogy kitépem a szemgolyódat. Nekem vagy gyémánt kardom, nem neked, igen. Figyelj. Figyelj, gyere! Az úgy rémlik, hogy nekem beesik a házamba az eső. Te szívás, zárjad el! Lukas a háztetőt, ne lakj egy templomba. Foltozd meg! Norbi, hozd a fákját! Jó, csak meg kell vágni még elég. Oké. Meg Én is kell vágni. visszajöttem. Megvágja Norbi, hogy elég.
Húzás piros NPC. Kibővítettem a házam tökre jól. Norbi, innen már csak egy alagutatásunk, mert elég mélyen vagyunk már, nem? Őszintén, ti mi a fenét csináltok? Mi bányászunk a ház alatt. Annyi értelme van. Hát Ezt ennek nem nagyon mondtam, sok. hogy a ház alatt kéne bányászni. Csak lakjunk külön, én csak annyit mondtam. De miért? Hát látod, megoldották, akkor inkább örülj neki. Jó, legalább nem a mi bányánkat izélik. Ja, megoldottam, hogy ne essen be az eső. Állj meg be, dobom a fákját. Itt vagyok. Akkor Igazából miért kell együtt lakni a két bányász léleknek, Herik? Nem tudom, most mondd meg. Miért a bányász élet Legyen. vagy Benny? Hogy legyen egy Nem, a Norbi és a Bence. Kéne csinálni egy csatomap videót oly mértékben, hogy úgy, mint múltkor. Most egyelőre ezt vesszük. Na, talán majd utána. Benny Na. úgy, mint múltkor. Ja, úgy, mint múltkor. Na. Itt egy alma. Van almám nektek, meg nincs almátok. Nekem meg fákjám Szar. nincs. Nekem meg van. Le vagy szárva. Hát nem. De, le vagy. le vagy kulázva. Úgy, mint Bence, te. amúgy melyik házba laktok? Az titok. Az meg olyan titok, Bence, hogy tudja, hogy a suliban PP-verlek. Ha most nem mondod meg. Jó, én De- igazából de- tudom, hol laknak. Harry, fogtok nem ott visszatrakni? van a bejárata a házamnak. Egy-kettő, ne az én házamba, gyere. Ember, én fát vágni megyek. Ja, Ott jó. van a Hát itt fákja. látom. Kösz. Akkor innen ássunk egy alagutat. Ezek így be akarnak törni a házunkba. Nem, csak bányászunk előre, mint állat. És akkor bejönnek így a házunkba. Höj, add ide a tulajdonodát! Én figyelem őket. Rosszat csinálnak, bannolhatom én? Nem, én bannolom. De én Nem, szeretek Harry. bannolni. Azt mindenki tudja. Megpróbáljuk, Bence, akarod tudni? Nem, kösz. Nem akarom. De ki ütött? De ne, Bendegúz, miért? Tök sok cucc volt nálam, nem igaz? Ott vannak lenn. Én fölszedtem. Kíváncsi voltam, hogy Mondd. mit bányásztok. Nem szedtem föl semmit. Légy szíves, vagy adj